A labdavezetést, mint minden új technikai elemet igyekszünk játékos formában bevezetni, illetve megtanítani a játékosokkal, tanulókkal. Ennek egyik legegyszerűbb formája a fogójáték, mely esetben a tér, idő és dinamikai összetevők változtatásával könnyedén tudjuk variálni és a megfelelő fő cél irányába alakítani a gyakorlatokat. Ez esetben játékos formában történik az érintkezési felület kialakítása, továbbá a jó hangulatú rávezetéssel az esetleges pszichés gátakat is át tudjuk hidalni. A tér esetében a terület növelésével vagy csökkentésével variálhatunk elsősorban. Az időfaktor esetében érdemes akár változó hosszúságú intervallumokat alkalmazni, hiszen ebben az esetben a játékosok sem tudják kiszámítani az adott gyakorlat hosszát, így a motivációt folyamatosan fenn tudjuk tartani. Az idő esetében ismétléses vagy intervall módszereket is alkalmazhatunk, de ez a dinamikai összetevőkkel is kapcsolatba hozható. A dinamikai összetevők esetében a lehetőségek tárháza szinte végtelen, hiszen ha csak az egyéni, páros, utánzó, halászfogóra gondolunk, már rengetegféle variációt meg tudunk említeni, kiváltképp, ha ehhez a labdák számát is variáljuk. Például párosával egy labda. A labdával való találkozások, illetve érintések mennyisége miatt azok a gyakorlatok tarthatóak hatékonyabbnak, melyek esetében mindenki tud egy labdával dolgozni. Abban az esetben, ha egy játékot úgy alakítunk, hogy akit megfogtak, az kiáll, ebben az esetben a terhelés vagy az időegység szempontjából ez az összetevő szabályozatlanul is alakulhat. Ebben az esetben fel kell hívjuk a figyelmet, hogy a kevesebb holtidő és állások érdekében érdemes kiegészítő feladatokat adni a játékban nem aktív személyeknek. Az autós játék, mint utánzójáték szintén hatékony gyakorlat lehet. A lámpák színeit mondva különböző feladatokat adunk a játékosoknak a labdával. Például piros lámpa, labdával való megállítás, sárgára különböző labdaérzékelős gyakorlatok, például belső között történő érintések, zöld lámpára elindulás, labdavezetés folytatása. A labdavezetést a lábfej különböző részeivel végezzük, alapszinten belső, illetve külső csőddel. Törekedjünk a váltott lábú labdavezetésre, illetve hogy mindkét lábbal azonos idő és energia ráfordítással gyakoroltassunk. Kulcspontok lehetnek, hogy a labdavezetés mindig emelt fejjel történjen, próbálja meg az üres területbe vezetni a labdát a tanuló játékos. Így törekedjen az ütközések elkerülésére. Abban az esetben, ha a játékos tekintetet továbbra is a labdán van, hatékony gyakorlat lehet a számok mutatása a gyakorlat közben. Így törekedhetünk arra, hogy a tekintet minél több alkalommal lekerüljön a labdáról. Ebben az esetben az edző vagy tanár ne álljon egy helyben, hanem folyamatos mozgással próbálja meg még inkább lekötni a játékosok figyelmét.
A labdavezetés történhet még teljes csüddel, illetve talppal is terelhetjük a labdát különböző variációkkal, labdaérzékfejlesztő gyakorlatokkal. A talppal húzás test mellett esetében minden lépésre húzzunk egyet a labdával, majd ezt variálhatjuk mindkét oldal, illetve láb összekötésével. A talppal tolás, illetve húzás esetében először rávezető jelleggel helyben, majd mozgás közben előrefele, illetve hátrafele is végeztethetjük a gyakorlatot. Oktatásmódszertan szempontból minden esetben az adott technikai elemet szabadon, majd területhez kötve, aztán akadályok fölött között, azt követően passzív, majd aktív védő jelenlétében gyakoroltatunk. Egyszerűbbtől a bonyolultabb, összetettebb irányba. Ebben az esetben a bója, mint passzív védő tölti be a szerepet a gyakorlatban. Továbbá, hogy a koncentráció szintjét emeljük, kognitívabb, összetettebb gyakorlatot alkalmazzunk, azzal, hogy különböző jelekre különböző feladatokat kell végezzenek a játékosok a labdával. A gyakorlatvezető számára mindig jelen van legalább 3 lehetőség, azaz a taps, a síp vagy a hangjelzés. Ezek variálásával lehet a gyakorlatot akár hosszú távon is változatossá tenni. A szalomlabdavezetés esetében törekedni kell arra, hogy minél több irányváltoztatás és fordulat legyen a gyakorlatban. Az egyenes vonalú labdavezetés szempontjából kulcspontok, hogy a gyakorlat melyik oldalról kezdődik, illetve hány bóját kell kerüljön a játékos, továbbá az utolsó bója után milyen irányba kell fordulniuk az esetleges további feladat szempontjából. Variációk lehetnek csak belsővel, csak külsővel, csak jobb lábbal, vagy csak bal lábbal történő labdavezetések, illetve ezeknek összekötései, valamint a talppal húzások variációi. Alapszinten az egyenes vonalú labdavezetés egyszerűbb gyakorlat, de az előbb említettek alapján a cikcakban történő labdavezetés több irányváltoztatást, fordulatot biztosít, ezáltal a technika fejlesztés szempontjából hatékonyabb lehet. Ez is variálható a bóják különböző irányból történő kerüléseivel, azaz kívülről vagy belülről teljes fordulattal végezve. Ezáltal szintén a lábfej különböző részeinek variálásával.